hogy ő utolért, így meglökött két kezzel, és akkor itt beestem valahová a bokorba. Percekig követte, majd egy bokros résznél elkapta, és a növények közé lökte a futónőt a támadó még 2019 őszén. Ágoston Piroska akkor azt mondta biztos abban, hogy a rárontó férfi szexuálisan akarta bántalmazni. Ez a jössz velem, tehát egyértelműen arra vonatkozhatott. A nő azért tudott elmenekülni, mert már előre felkészült a támadásra, amikor észrevette, hogy a férfi követi őt. Tapasztalt futóként azon kezdett gondolkodni, hogy milyen hosszú távot kell még hazáig megtennie, és hogy milyen eszközzel tudna a támadást elhárítani. A gásprém meg ilyenem nincsen, azt sem merném elővenni, mert ahogy meg lehetne szerintem... Tehát nem lenne esélyem használni, olyan dolgokat nem akartam, tehát olyan dolgokkal az ember nem kezd el ilyenkor kísérletezni, amiben nincsen gyakorlata. Ezért végül a menekülést választotta, ez volt a szerencséje, a támadó ugyanis nem bírta a tempót. Beismeri-e a bűnösségét, lemond-e a tárgyaláshoz való jogára? Az ügyben most tartott előkészítő ülést a bíróság. A tolnai származású támadó jelenleg börtönben van. A támadás mellett több betörésért is felelnie kell. A bíró videóhíváson keresztül hallgatta meg. Először valamennyi bűncselekményt be akarta ismerni, később aztán hezitálni kezdett. Mondom, majd nem fogok tenni, amiben egy nem vettem részt. Kettő, nem tettem vallomást, de amiben van itt volt, ők találták ki, és nem én mondtam ki. A futónőre támadó férfi ügyében ezért most nem született ítélet. Legközelebb márciusban tárgyalja az esetet újra a bíróság. Akkor szakértőket hallgatnak meg.